közeledünk az esemény helyszínéhez, ahogy a mi Zsuskánk takarítja a tegnap esti maradékokat, ami elhagyta a szája szélét. Szeretnék egy interjút készíteni, ne haragudjál. Igen, itt a vödör, itt a vödör. A mi Zsuskánk nagyon lelkesen takarít. Nagyon nem. Gyomorontás volt? Nyilatkozzon kérem szépen, mi is történt itt tegnap este a diszkós este folyamán. Mindenképpen. Vacsoráztam és romlott volt az a gomba szerinted? Aha. Igen? És nem volt kevés benne a bor, ugye? Hadd kérdezzem meg egy pillanatra. Nézzük a helyszínt. Elnézést, a helyszínhez szeretnék közelebb jutni. Tehát a folt az abszolút látható, ha ebbe a szögből nézzük. Nagyon látható. Ott a sarkon. Ráközelítenék, ha megoldható. Köszönöm szépen. Tehát, igen, vannak foltok. Mindenképpen. Német Rita gépjármű. Német Rita gépjárműve. Egy Honda Accordról van szó, kérem szépen. Hadd tekintsük, megtekintenénk a hátulját is. Igen, erről van szó. Így van. Bezártak! Bezártak az autót! Igen. Jó, rendben, köszönjük szépen. Hát az igen. A látvány mindenképpen szép. Önmagáért beszél. Nagyon lelkes a szobalányunk. Nagyon jól csinálja mindenképp. Köszönjük szépen a felvételt, köszönjük szépen Gajdi Zsuzsannának, köszönjük szépen a felvételt. Köszönjük szépen, Szüttirolból kommentáltuk az eseményeket. A tegnap esti április történetet rögzítettük. Köszönjük szépen a kedves nézőinknek.